Idős, egyedül él és nem számíthat senkire. Ágyban fekvő beteg ritkán hagyja el a lakását, így ha rászorul, nehezen tud segítséget kérni. Szülei, rokonai messze élnek öntől, vagy nehezen gondoskodnak magukról. Nem tud mindig rendelkezésükre állni, ha szükségük lenne önre. Mindenki szorong, ha nem érzi biztonságban magát, ha úgy érzi, magára maradt és sehol a segítség. Ennek vége, mert mostantól minden pillanatban biztonságban érezheti magát vagy rokonait, mert itt az egyedülálló SOS telefon, amely nyugalmat visz a családok életébe. Az SOS telefon több mint egy csúcsminőségű asztali telefonkészülék, és több mint egy átlagos otthonápolást és idős gondozást segítő segélykérő eszköz, hiszen magában egyesíti ezek minden előnyös tulajdonságát, így ön egyszerre 2 nélkülözhetetlen készüléket kap. Kovács Jánosné vagyok, 75 éves, 20 éve vagyok nyugdíjban, egyedül élek Budapesten. Évek óta magas a vérnyomásom, és emiatt a szívem is gyakran rendetlenkedik, úgyhogy sokféle gyógyszert kell szednem, de így is előfordul, hogy időnként rosszul érzem magam, szédelgek, amikor odatámolyogtam régebben a fotelemhez, és belerogytam. Aztán telefonáltam a szomszédasszonyomnak, aki átjött, és beadta nekem azt a gyógyszert, amitől jobban leszek. Egyszer úgy megszédültem, hogy lezuhantam a földre, és nem tudtam felkelni. Nem tudom, meddig tartott, számomra óráknak tűnt az idő, aztán mikor föltápászkodtam, akkor döbbentem rá, hogy borzasztó, hogy egy öreg, beteg ember mennyire ki van szolgáltatva másoknak. Az SOS telefon asztali telefonkészülékként a legmagasabb kényelmi igényeket képes kiszolgálni, még azok számára is, akik gyengén látnak vagy hallanak. Az SOS telefon extra nagy gombokkal rendelkezik, melyek szabad szemmel, szemüveg nélkül is jól láthatóak minden helyzetben, hiszen sötétben a kagylót leemelve, vagy a kihangosító gombját megnyomva erős fénnyel világítanak. Az SOS telefon memóriájába 64 telefonszám táplálható be a hozzájuk tartozó névvel együtt, így a telefon bejövő hívás esetén hívószám azonosításra is képes. Be lehet írni a telefonszámokat, és nem kell keresgélnem hozzá a noteszemet. Én azt hittem, hogy nem vagyok egy technikai zseni, és valakit hívnom kell, hogy beállítsa, de olyan részletes mellett az útmutató, hogy ezt magam is könnyen elvégeztem. Az SOS telefon állítható erősségű csengőhangjának köszönhetően egyedülálló hangerővel képes csörögni, így a lakás bármely pontján könnyedén meghallhatja. A gyengén hallókat segítő extra funkcióként az SOS telefonon található piros lámpa csörgés alatt folyamatosan villog. Amennyiben a hívást bármely okból elmulasztaná, a telefon jobb oldalán található lámpa villogása figyelmezteti erre. Az SOS telefon kézi beszélőjének hangereje szintén állítható, így akkor is kényelmesen használhatja a készüléket, ha gyengébben hall. Különleges kialakításának köszönhetően a kézi beszélő ráadásul nagyot halló készülékkel is tökéletesen használható. A hívásidő kijelzésének segítségével könnyedén követheti beszéd közben, hogy mióta tart a telefonhívás, akár bejövő, akár ön által kezdeményezett hívásról van szó, ez a telefonköltségek figyelemmel kísérésében is segítségére lehet. Aggódik a saját vagy szerettei biztonságáért? Idős, ágyban fekvő beteg ritkán hagyja el a lakását, vagy valamilyen fogyatékossága van, amely akadályozza abban, hogy baj esetén segíthessen magán, vagy segítséget kérhessen? Akkor önnek az SOS telefonra van szüksége, ami egyesíti magában a csúcsminőségű asztali telefonok és a legmodernebb segélykérő berendezések minden tulajdonságát. Az SOS telefon kielégíti minden igényét, melyet egy asztali telefontól elvárhat. Nagyméretű, sötétben világító nyomógombok, 64 tételes telefonkönyv, állítható egyedülállóan hangos csörgés és kézibeszélő, bejövő és elmulasztott hívásra figyelmeztető villogófény, kihangosító, hívófél azonosító és hívásidő kijelzés. És ez nem minden. Az SOS telefon az SOS vészhívógomb segítségével egy minden helyzetben rendelkezésre álló segélykérő készülék. Ha bajba kerül, önnek elég az SOS gombot hosszan megnyomnia, és a telefon az előre beállított 3 telefonszámot addig hívja egymás után felváltva, amíg valamely hívott fel nem veszi a telefont. Ekkor automatikusan kihangosított beszélgetés jön létre, és ön élőszóban kérhet segítséget, illetve kaphat tanácsot. A vízálló SOS gombnak köszönhetően mosogatás és fürdés közben is biztonságban van, így nyugodt lehet a nap 24 órájában.
Tudja ön is biztonságban magát és szeretteit. Rendelje meg az SOS telefont most ezen a rendkívül kedvező 39.990 forintos áron, és vigyen egy gombnyomással nyugalmat az életébe. Az SOS telefon kivételes újítása az egyedülállóan fejlett vészhívó funkcióban rejlik. Ha bajba kerül és segítségre van szüksége, elegendő a csuklóra rögzíthető vagy nyakba akasztható SOS gombot hosszan megnyomnia. Ekkor az SOS telefon automatikusan elkezdi felváltva tárcsázni a baj esetén elérendő előre beállított 3 telefonszámot, és azt addig folytatja megállás nélkül, amíg valamely hívott fél fel nem veszi a telefont. Ekkor automatikusan kétirányú kihangosított telefonbeszélgetés jön létre, így ön akkor is segítséget kérhet, ha a telefonkagylót nem tudja felvenni. Ladány Gyula vagyok, a Saturnus Kft. Ügyvezető igazgatója. Az SOS telefon abban különbözik a hagyományos segélyhívóktól, hogy általa kétirányú beszélgetés kezdeményezhető. Az egyszerűbb segélyhívók azonban erre nem alkalmasak. Az a gombjuknak a megnyomás által pusztán arra képesek, hogy egy központi diszpécser szolgálatot riasszanak, akik ott nem tudják eldönteni a riasztás okát. Csak azt tudják, hogy baj van, és azonnal ki kell menni a helyszínre. Majd csak ott fog eldőlni, hogy éppenséggel tűzoltót, rendőrt vagy bábaasszonyt kellett volna hívni. De sokszor olyankor már késő. Az SOS telefonok nyugalmat visznek a családok életébe. A tárcsázás alatt az SOS telefon hangos szirénázással hívja fel a környezete figyelmét arra, hogy bajban van, így ön a közvetlen környezetétől, például a szomszédaitól is segítséget kaphat addig, amíg a telefont felveszik. A szüleim már idősek, és bár komolyabb betegségük nincsen, mégis nagyon aggódom értük, hiszen ebben a korban már bármi megtörténhet velük. Minden nap hívom őket telefonon, hogy tudjam, hogy jól vannak. Az aggodalom azért mégis mindig ott van bennem, mert nem vagyok benne biztos, hogy ha bármi történik, akkor azonnal segítséget tudnak hívni. Nemrégiben ajánlották az SOS telefont, és miután elmagyarázták nekem, hogy hogyan is működik ez a készülék, úgy gondoltam, hogy ez az az eszköz, amivel végre biztonságban tudhatom a szüleimet. Ha bármelyikük elmegy otthonról mondjuk a piacra vagy a szőlőbe, akkor egymás lelkére kötik mindig, hogy aki otthon marad, az akassza a nyakába a vészhívó gombot. A kihangosító olyan erős, hogy azóta egyszer sem kérdeztek vissza, hogy mit mondták is, fiam. A telefonon található piros gombokat a 3 beprogramozott telefonszám gyors hívására használhatja, így az önnek legfontosabb személyeket egy gombnyomással érheti el akár a kézibeszélőn, akár a kihangosítón keresztül. Az SOS nyomógomb vízálló, mosogatás vagy akár fürdés közben is használhatja, így a nap 24 órájában biztonságban érezheti magát. Amennyiben ön nem tartózkodik a telefon közvetlen közelében, de hallótávolságon belül van, bejövő hívás esetén a telefont az SOS gomb megnyomásával is felveheti, amivel egyben a kihangosítót is bekapcsolja. Így ön úgy is beszélgethet szeretteivel, hogy nem kell felállnia a fotelből, hogy a telefont felvegye. Mivel az SOS telefon elemekkel is működtethető, így önnek áramszünet esetére sem kell lemondania a biztonság nyújtotta nyugalomról. Mióta az SOS telefon megvettem, sokkal nyugodtabb az életem, nincsenek aggályaim, hogy jaj, mi történik velem, mert tudom, hogy minden percben tudok segítséget kérni. Az SOS telefon nagyon nagy terhet vett le a vállamról. Sokkal nyugodtabb vagyok, amióta segítségével végre biztonságban tudhatom a szüleimet. Aggódik a saját vagy szerettei biztonságáért? Idős, ágyban fekvő beteg ritkán hagyja el a lakását, vagy valamilyen fogyatékossága van, amely akadályozza abban, hogy baj esetén segíthessen magán, vagy segítséget kérhessen? Akkor önnek az SOS telefonra van szüksége, ami egyesíti magában a csúcsminőségű asztali telefonok és a legmodernebb segélykérő berendezések minden tulajdonságát. Az SOS telefon kielégíti minden igényét, melyet egy asztali telefontól elvárhat. Nagyméretű, sötétben világító nyomógombok, 64 tételes telefonkönyv, állítható egyedülállóan hangos csörgés és kézibeszélő, bejövő és elmulasztott hívásra figyelmeztető villogófény, kihangosító, hívófél azonosító és hívásidő kijelzés. És ez nem minden. Az SOS telefon az SOS vészhívógomb segítségével egy minden helyzetben rendelkezésre álló segélykérő készülék. Ha bajba kerül, önnek elég az SOS gombot hosszan megnyomnia, és a telefon az előre beállított 3 telefonszámot addig hívja egymás után felváltva, amíg valamely hívott fel nem veszi a telefont. Ekkor automatikusan kihangosított beszélgetés jön létre, és ön élőszóban kérhet segítséget, illetve kaphat tanácsot. A vízálló SOS gombnak köszönhetően mosogatás és fürdés közben is biztonságban van, így nyugodt lehet a nap 24 órájában.
Tudja ön is biztonságban magát és szeretteit. Rendelje meg az SOS telefont most ezen a rendkívül kedvező 39.990 forintos áron, és vigyen egy gombnyomással nyugalmat az életébe.